Kedves közönségünk, köszöntsük szeretettel a második Európai Bordal Fesztivál utolsóként fellépő vendégegyüttesét, a Brodosztit Municipál Kórust a horvátországi Split városából. Több mint 20 éve, 1972 óta énekel együtt. Tagjai amatőrök, megtalálható közöttük a fizikai munkástól a doktorig, a társadalom szinte teljes keresztmetszete. 1991-ben jártak Budapesten, nemzetközi fesztiválon, férfi kategóriában első díjat nyertek. Mai összeállításuk első két műve, Gotovac, Omilimi, kedvesem, valamint Berdovic, Lincsó, egy dubrovniki bortánc. Az együttes vezetője Vlado Zunko.
Stipisics a csodálatos Dalmát tengerpartot öntötte dalba. A mű címe Dalmácia. Előtte azonban el szeretném mondani,
hogy a horvát kórus után az összkaré a színpad. Ezért megkérem az összkar résztvevőit, énekeseit, hogy a két mű elhangzása után fáradjanak a színpadra. És akkor halljuk a záró két művet. Slavenski kompozíciója Rugalica kocsmában, valamint Zajc Uboj című műve, amely részlet a Zrinszki című operából. Oh, my God.
kedves közönségünk! A második Európai Bordal Fesztivál eddig is ünnepélyes hangulatú gálájának még ünnepélyesebb percei következnek. Felkérem Marcel Cornélu urat, az Európa Kantát elnökét, hogy mondja el köszöntőjét. Kedves barátaim! Chers amis, messieurs les présidents, elnök urak, tisztelt elnök urak. Avec le festival européen des champs du vin, je retrouve la terre de Pécs, terre du chant choral, terre de la vigne. Célébrer le vin par la polyphonie est une belle idée. Le pays de Baralia avait en lui la vocation. Depuis un an, c'est une réalité. Le deuxième festival affirme dans la qualité cette vocation et cette réalité. Az Európai Bordal Fesztivállal térek vissza Pécs földjére, a kórusmuzsika földjére, a szőlő földjére. Szép gondolat, a bort polifóniával ünnepelni. Baranya megye elhivatottságot érzett erre, és egy éve először ezt meg is valósította. A második fesztivál színvonalában megerősíti ezt az elhivatottságot és ezt a valóságot. L'homme, depuis le premier jour, chante les choses de la vie. La naissance, l'amour, la mort. Il chante aussi les dons du Créateur, les beautés de la nature, mais aussi ses produits. Parmi eux, la vigne. De la vigne, l'homme a fait le vin. On sait qu'il n'a cessé de le faire amoureusement, le bonifiant, le portant vers l'excellence. Il le regarde longuement, le contemple, s'attarde à le déguster avant de le savourer et de le boire. Il en a fait un chef-d'œuvre, répondant parfaitement à la définition que les Romains donnaient de l'art. L'art, c'est la nature plus l'homme. Az ember kezdetektől fogva énekli az élet dolgait, a születést, a szerelmet, a halált. Énekli a teremtő adományait is, a természet szépségeit és terményeit, köztük a szőlőt, melyből az ember bort készített. Tudjuk, ezt mindig szerelemmel, áldva és a legjobbra törekedve tette. Az ember hosszan nézi a bort, figyeli, nem kóstol bele azonnal. Remek művet alkotott belőle, olyat, ami tökéletesen ráillik arra a gondolatra, amellyel a rómaiak megfogalmazták a művészetet. A művészet az a természet és az ember. Parce qu'il est beau, parce qu'il est bon, le vin est devenu l'élément par lequel on célèbre toute beauté. Il est entre les yeux des fiancés, dans toute cérémonie publique ou privée, il permet d'élever les regards et les pensées. Ne dit-on pas lever son verre? Je n'oublie pas qu'il est un des deux fondements de notre spiritualité, donc de notre civilisation chrétienne. Avant le Golgotha, il symbolise le sang versé pour le rachat de l'humanité. Tout autour du bassin méditerranéen, sous les feux du soleil, le cep de vigne partage avec le rameau d'olivier, l'espérance de la paix, les confréries de la vigne et de l'olivier en étant les messagers. Mert szép, mert jó. A bor lett az a dolog, mellyel minden szépséget hirdetünk. Ott van a jegyesek szemében, az egész ceremónia alatt segít felemelni a tekinteteket és a gondolatot. Nem azt mondjuk-e, poharat emelni. Ne felejtsük el, hogy a bor szellemiségünk, tehát keresztény civilizációnk két alapelemének egyike. A Golgota előtt az emberiség megváltásáért ontott vért szimbolizálja. Az egész napsütötte mediterrán medencében a szőlőtőke az olajággal a béke reménységét hirdetik. Un festival des champs du vin porte toutes ses pensées. Il doit, comme la coupe
qui le reçoit l'ennoblit. La polyphonie s'est plu d'ailleurs à se développer sur les terres où les vignes prirent racine. Les moines, dans les couvents où ils priaient Dieu, ne furent-ils pas de merveilleux vinificateurs qui s'exerçaient en même temps alors à l'art austère du contrepoint vocal. Egy bordal fesztivál mindezeket a gondolatokat tartalmazza, megnemesítve azokat, amint a kupa, mely a bort hordozza. A polifónia egyébként szívesen fejlődött azokon a földeken, ahol a szőlőgyökeret eresztett. Nem a kolostoraikban Istenhez imádkozó szerzetesek voltak-e a legjobb borkészítők, akik egyszer-mind a vokális ellentpont nehéz művészetét is gyakorolták. Un festival des vins pouvait-il puiser sa vie ailleurs que dans une terre europacantate? C'est chose faite. C'est la terre de Baragna où, il y a 6 ans, les voix de l'Europe se donnaient rendez-vous pour un message de fraternité au-delà des idéologies et des murs que seul, que nul maintenant ne peut oublier. Les cœurs qui résonnaient sous les voûtes créées par l'homme préparaient des lendemains d'espérance. La terre de Baragna les reçut avec ses cœurs d'hommes, ses cœurs de femmes. Ces vignerons étaient déjà là, dans l'anonymat d'alors, mais avec la ferveur d'un cep qui un jour reprendrait vie. A Bordeaux Festival mérithette éltető nedveit másút, mint egy Európa kantát földben. Így történt. Baranya földje, melyen 6 évvel ezelőtt rendezvút adtak egymásnak Európa énekesei, hogy a testvériség üzenetét küldjék az ideológiákon és falakon túl, ezt nem lehet elfelejteni. A kórusok éneke, mely a templomok boltívei alatt hangzott fel, a reményteli holnapokat készítette elő. Baranya férfi és női kórusai fogadták ezeket az énekeseket. A szőlős gazdák már akkor is ott voltak, ismeretlenül. De az egy napon életre kapó szőlőtőke elszántságával. Je salue aujourd'hui le festival, symbole d'une renaissance. Il est bien sur cette terre, où l'art choral et l'art du vigneron ont un même passé. Il est déjà, et qu'il soit demain, et qu'il demeure, un lien de rencontre pour les régions de l'Europe et du monde, béni des dieux pour le mûrissement des grappes. Köszöntöm ezt a fesztivált, egy újjászületés szimbólumát. Jó ezen a földön, ahol a kórusművészet és a szőlőművészet közös múlttal bírnak. Van már, legyen holnap is, és maradjon ez egy olyan találkozóhely Európa és a világ tájai számára, melyet Isten a szőlőfürtök érlelésével áldott meg. Il est bon que l'homme chante ses grappes et le vin qui en jaillit. Qu'il le fasse avec le même amour, la même recherche, la même patience que le vigneron met dans la vinification, et que le chant spontané venu de la joie du tonneau à la cantate de la vigne de Jean-Sébastien Bach le porte très haut, haut dans l'art qui célèbre le vin. Le vin, ce produit de la sensibilité gustative et de l'intelligence de l'homme, le mérite. Jó, hogy az ember megénekli ezeket a szőlőfürtöket, és a bort, mely belőle fakad. Tegye ezt olyan szeretettel, választékossággal, ugyanolyan türelemmel, amivel a gazda műveli a szőlőjét. Kívánom, hogy a hordók öröméből fakadó spontán éneklést, énekszótól Johann Sebastian Bach a szőlőműves énekéig emelje magasra, igen magasra ezt a művészetet, mely a bort ünnepli. Az érzékszervi örömök terméke, valamint az emberi intelligencia terméke, a bor megérdemli ezt. Que vive le festival européen des champs du vin de Baragna. Éljen a Baranyai Bordal Fesztivál. Erkel Ferenc Bánk Bán című operájából a bordalt.
Szólót énekel Marcis Demeter, Liszt díjas érdemes művész, a Pécsi Nemzeti Színház örökös tagja. Kísér a Pécsi Ércványász Kúhós zenekar. Vezényel Tillai Aurél, Liszt díjas karnagy. A művet hangszerelte és a zenekart, valamint a kórust vezényli Szabó Ferenc. Thank you.
késleltetni az idő múlását, már csak egy számot van alkalmam és lehetőségem önöknek konferálni. Előtte azonban engedjék meg, hogy megköszönjem a fesztivál valamennyi rendezőjének, a szervezők és a házigazdáknak munkáját. Köszönjük a szponzorok támogatását, és köszönjük önöknek, kedves közönségünk, kedves nézőink, hogy velünk töltötték ezt a szép estét. Viszontlátásra holnap délután a Széchenyi téri műsornál és a harmadik Európai Bordal Fesztiválon. És akkor halljuk a záró művet. Kodály Zoltán Hári János című daljátékából a toborzó következik, szólót énekel Marcis Demeter, vezényel Lakner Tamás.